És még valaki? És Nordentropy. Igen. Nos, ezekben a videókban programozni fogunk, és C++-ban titeket is meg szeretnénk tanítani programozni, ugye? Az szuper. Első programozási feladat, amit Norbi Entropy feladott nekünk, melynek neve? A feladat címe két változó értékének felcserélése. Igen. Én oldottam meg persze először, de ez nem számít. Azért számított. Itt lesz ez a két változó A és B. Az A-ba persze kettő van, a B-be meg egy. De bármelyik el, bármelyikbe. És bármilyen szám is. Segéd változóval fogom megoldani. Könnyű volt az a az A-ból vagy a B-ből. Az A-ból vagy a B-ből átteszem az üveggolyókat a segéd változóba. A A-ból vagy a B-ből szintén meg átteszem a másikba. A segéd változóból pedig visszateszem a B-be. Vagyis a B-be vagy az A-ba. A másikban melyikbe volt. Yeah. És ezt most megmutatjuk programba. Szóval fülest fel. Ami amúgy nem kell, de fel. Ezt kitörlöm a kommentet, ami az, hogy mit kéne itt csinálni, hogy a kettő értéke felcserélődjön. Nos. És mégpedig mit kéne csinálni. Tehát itt még be kell írni azt, hogy int, mert ez új lesz a gépnek. Int és ott beírod is van az a harmadik. Ez ilyen dekoráció. Dekoráció. Itt azonnal rá lehet kattintani, kétszer kattintás is behozza. És itt szóköz kell. Nem a szóköz. Mire te fogod nyomni? C, szóköz. Egyenlő szóköz. A. Ez idő. És pontos vesző, mert mindegyikre pontos vesző kell. Mindegyik végére. Mindegyik végére, igen. Mint. Tehát most akkor, ugye az A-ból tettem át a C-be, tehát a B-ből teszem át az A-ba. Most engem kérdezel, te vagy a programozó? Tehát az A. Ugye azt már nyugodtan el lehet mondani, azt elmentettük így a... Igen. Ugye be van téve a C-be. Egyenlő. B. Jaj, szóköz, bocsánat. Ott már az a szóköz még is minden. Igen, csak most. Elegancia világban. Igen. B. Ezzel most annyit csináltunk, hogy a B-ből áttettük az A-ba. És most pedig, igen, pontosan. Mert ugye az át már elmentettük a segédváltozóba. Igen. És most jön az utolsó simítás, ami pedig az, hogy a B-be szóköz áttesszük a segédváltozó tartalmát. Igen. És mindjárt futtatjuk. És most azért Ctrl S-sel. Azért jaj, nem fog, mert pontos vesző kell a végére. Úgy sem, hogy működjön, ez egy élő stream. Tehát Ctrl S-sel elmentjük, és most megyünk lefordítani. Ugye itt húzol föl, még egyszer, amíg ezt fogjátok látni. Hát, ha már beírták, mert egyébként ugye le kell fordítani. Hogyha nem ír ki semmit, akkor jó, nem lesz semmi error. Akkor jó. És most pedig újra húzol föl. Újra. Ezt fogja lefordítani. Enter. És működik. Az első sör ugye az ez. Tehát az még a, nem a jó. A második sor pedig ez, az már jó, mert az A-ban van az 1 és a B-ben meg a 2.
Na hát ez szuper gyakorlatilag. Tehát ez lett volna én megoldásom. Nagyon jó, gratulálunk. A nehezebben jövünk holnap. Ez nagyon, ezt mondjuk el, és akkor holnap a nehezebb, amikor megcsörélése segédváltozó nélkül. Igen. Na, köszönjük el akkor. Füles lesz. Sziasztok, Hekkerek! Sziasztok, Hekkerek!